Krepton egy animatronik. Várj, nézd. Ez a fányetszett Freddy. Várj, be kell zárni, ez az office ajtó. Várj, nézd a kamcsit, hol van Freddy. Ott egy szarvas animatronik, úristen. Kam izébe. Úristen. Látsz engem? Látlak, nézek, ott van, itt van. Medikálba, most ott van. Jó, közben nézem, a többi az ott van, igen. Bazd meg! Ja, jó. Jó, még mindig ott van. Várjál, nézem gyorsan. Bazd meg, hova tűnt? Ott van, ott mászkál. Mit csinál? Ja, most várja, mert most éppen gyógyít valakit. Oh no! No. Várj, jó, be van zárva az ajtó. Jó. Hú, ezt megúsztam. Most kinyitjuk. Újra nézem a kamerát. Most visszament a helyre. Hol ment? Hol van? Nem látom. Oh shit. Ez nem jó. Not good. Jó, nincs itt. Jó. Hú. Ott van csett ez az animatronik. Nem szabad beengednem az irodában, mert lejumpscare-el. Ez már a 12. éjszaka. No! Geci! Kurva!